Tich 1461, Gyilasz pedig 1277 szavazatot kapott a párt tisztúító közgyűlésén. A Demokrata párt új elnöke kijelentette, ez volt a pártban az utolsó olyan tisztújítás, amelyen küldöttek választanak elnököt. Ezután közvetlen választással döntenek majd a Demokrata párt első emberének a személyéről. Bojan Pajtics a vajdasági hatalomról azt mondta, hogy az stabil és erős. Nincs semmilyen ok-okozati összefüggés a Demokrata párton belüli történések és a vajdasági parlamenti többség alakulása között. A vajdasági kormány elnöke ehhez hozzátette, hogy a vajdasági szociáldemokrata liga emberei szavahihető politikusok, és nem szánnák rá magukat a tartományi többség megváltoztatására. Tegnap este megválasztották a Demokrata párt alelnökeit is. A legtöbb szavazatot Borko Stefanovic, Natasa Vucskovic, Goran Ješić, Maja Videnovic és Gordana Csomic kapták. Goran Ješić, az egyik újonnan megválasztott alelnök, összhangban azzal az előzetes bejelentésével, hogy lemond tartományi mezőgazdasági titkári tisztségéről, ha a Pajticsot választják meg a DP élére, tegnap este le is mondott az említett posztról. Mint mondta, nem hagyja el a Demokrata pártot, de nem tartja helyesnek, hogy továbbra is tagja legyen a vajdasági kormánynak. A Demokrata párt új elnöke a párt megszilárdítását, egy erős demokratikus blokk kiépítését és egy árnyék kormány létrehozását tűzte ki célul, hangsúlyozván, hogy a DP feladata megszabadítani Szerbiát a szerb haladó párt demagóg és populista kormányától. Szerbia nemzetközi megítélése javult, de továbbra is erős nyomás nehezedik rá, nyilatkozott Ivica Dačić külügyminiszter. Majd főként a nyugati országokat arra szólította fel, hogy hagyjanak fel az országunkra irányuló nyomásgyakorló politikájukkal, amelynek célja, hogy Szerbiát megfélemlítsék és bizonyos álláspontjaikat Belgrádra erőltessék. Dačić szerint egyes országok azért gyakorolnak továbbra is nyomást Belgrádra, mert úgy gondolják, hogy a szerb nép esetében csak ez a módszer működik, pedig a szerbek egy kicsit megváltoztak, állítja a külügyminiszter. Nincs szükség arra, hogy nyomást gyakoroljanak ránk. Majd mi gyakorolunk nyomást másokra, mégpedig azzal, hogy konstruktívan állunk a dolgokhoz. Az ország külpolitikai prioritásairól szólva Dačić elmondta, hogy Szerbia elsődleges célja az Európai Uniós tagság. Mint mondta, arra számít, hogy a tárgyalások azonos dinamikával folytatódnak.